Robert vagyok, üdvözlök mindenkit! Ebben a videóban a Cyberion című játék egyszemélyes végigjátszását fogom bemutatni. Mielőtt viszont hozzákezdenénk, kérlek kapcsoljatok be a videónak Klingon feliratot, mert játék során elkövetett hibákat tartalmazza. Na hát a játék ismét előkészítve, az energia feltöltve, és ahogy azt láthatjátok, az utolsó kiegészítőt fogjuk most kipróbálni, ahol is a főszerep ez a furmányos fogaskeréké lesz, aki tulajdonképpen ezekkel a interferencia tokenekkel igyekszik majd minket megzavarni. Erről majd mindjárt bővebben fogok beszélni, viszont az éles szemüvek kiszúrhatták, hogy már most rögtön kettes szintű gépek vannak itt a húzópakli tetején, ez nem véletlen, ugyanis van egy új robotunk is, mert hogy hát úgy voltam vele itt az utolsó játék után, hogy egy picit elkapott a hév, és gondoltam, miért ne próbálnánk ki rögtön akkor két kiegészítőt, úgyhogy rögtön beleraktam ezt a multibot kiegészítőt is. Na, nézzük akkor, hogy ezek hogy működnek. Mert hogy én most, ahogy azt az előző játékban is elmondtam, az alapjátékra nem térnék ki. Akit érdekel, hogy működik az alapjáték, az mindenképpen nézze meg az előző videót, ahol az alapjátékot bemutattam. Ennek a linkjét majd megtaláljátok ennek a videónak a leírásában. Most csak is kizárólag az új kiegészítőkre koncentrálunk. Na, nézzük. Hát itt vannak akkor a multibotok. A multibotokból 10 van. Ez úgy néz ki, hogy 5 multibotnál kérdőjel van a modellnél, és akkor 1-től 5-ig terjednek a értékek. A kérdőjel az azt jelenti ebben az esetben, hogy bármilyen modell lehet az adott multibot kártya. A másik 5 pedig pont fordítva van, hogy 5-féle típus van, és akkor egy kérdőjel van a méretnél, és akkor bármilyen méret lehet az adott kártya. Ezek bele vannak most keverve ide. Na most ezek a kártyák értelemszerűen majd használhatók a javításra. Viszont az nagyon fontos, hogy a multibotok nem tudják aktiválni a képességeket. Tehát ilyen kártyával semmilyen képességet nem aktiválhatunk. És az is nagyon fontos, hogy a Cyclobottal nem tudunk kikukázni multibotot a húzó vagy a dobópakliból. Tehát erre majd oda kell figyelni. De mindenképpen látni kell, hogy plusz 10 kártyával operálunk, ráadásul nem is akármilyen 10 kártyával. Hát igen ám, de hát azért kell nekünk plusz 10 kártya, mert hogy ha itt kettesek vannak, hát akkor alatta, hát nyilván jóval alatta egyébként azt hiszem 10 darab ilyen kettes gép van, na az alatt pedig 10 darab hármas szintű gép, amihez már nem 2 meg 3 ilyen robot kell, hogy megjavítsuk, hanem 4. Úgyhogy hát az érdekes lesz majd, meglátjuk, hogy hogy fog sikerülni. Szóval így néz ki a multibotnak a előkészülete, plusz még kapunk egy ilyen failsafe tokent. És akkor ezen kívül ugye itt vannak ezek a tokenek, hát ezek úgy fognak működni, hogy minden egyes tokennek a másik oldalán egy ilyen modell jelölés van, és ezeket a tokeneket véletlenszerűen most be fogjuk rakni itt a jelölők alá, és bármikor, amikor aktiváljuk az egyik képességet, akkor tulajdonképpen meg kell nézni az egyik, ha van alatt a token, az egyik tokent, és azt a képességet kell végrehajtani, amit a token mutat. Tehát magyarul, hogyha mondjuk ez a jelölő itt van, és aktiváljuk, és van alatt a token, tételezzük fel, hogy ez a Siren botnak a jelölése lesz a tokenet, akkor a Siren botnak a képességét fogjuk végrehajtani, sőt, olyan szinten kell végrehajtani ezt a képességet, amilyen szinten volt az a képesség, amit eredetileg aktiváltunk, tehát jelen esetben 3-as szinten. És igazából ennyi. Na most, itt még annyit kell tudni, hogy itt van egy új győzelmi feltétel, méghozzá az, hogy a táblán nem maradhat a játék végén ilyen interferencia token, tehát mindegyiktől meg kell szabadulni. Egyébként az fontos, hogy amikor aktiválunk majd egy képességet, és hát nyilván itt majd meg tud minket viccelni ez a dolog, hogy mert mi sem fogjuk tudni, hogy akkor mit fogunk aktiválni. Az aktiválásnál, hogyha úgy látjuk, hogy nekünk az nem jó, akkor mondhatjuk azt, hogy oké, okay, akkor nem aktiváljuk. Tehát, hogy nyilván eldobjuk azt a tokent, mert eldobtuk a kártyát, de eltekintünk a hatásnak a végrehajtásától. Tehát ez abszolút valid. Valamint az is lehetséges, hogy amikor még egyes szinten vannak, hát nyilván olyankor csak simán eldobjuk, mert ott meg nincs is hatása a dolgoknak. Szóval lehet egy kicsit azért ilyen manőverezgetni a dolgokba, de igazából ennyi. Na, nézzük akkor, igazából már csak annyi van, hogy ezeket itt megkevergetem, kavargatom. És akkor, hát legyen akkor 1-2. Így odébb, ez jön ide.
Itt mindegyikből kettő van. És akkor ezek így mennek a jelölőkre, vagyis a jelölők alá. És itt is kaptunk egyébként plusz egy ilyen failsafe tokent. Na, igazából ennyi. És akkor kezdjük is a játékot, hogy mit tudunk csinálni. Meg nyilván azt is kéne itt agyalgatni, hogy ezt hogy kéne, hogy tulajdonképpen lehet, hogy megint erre kéne rámenni. Mert nyilván, amikor már négy kártyát kell eldobni, azért az nagyon-nagyon fájdalmas lesz. Bár, megmondom nektek őszintén, én amondó vagyok, hogy amikor már itt négy kártyák lesznek, hát mennyi az esélye, hogy itt mindig lesz nekünk olyan kártya, ami kell. Lehet, hogy ez lesz az a játék, ahol igazából a Siren meg a Stockbot az, ami nagyon fog játszani. Mármint abban az értelemben, hogy ténylegesen el kell menteni folyamatosan a kártyákat, hogy ezt a sort is amennyire csak lehet igyekezzünk azért, tehát hogy teli legyen. Mert nyilván minél több kártyánk van, annál nagyobb valószínűséggel tudunk bármit kezdeni. Csak nyilván ezt folyamatosan kell töltögetni, mert ez megmarad fordulónként. Hát ez nem fog, úgyhogy ez egy érdekes kihívás lesz, na mindjárt meglátjuk. Nézzük, hogy egyáltalán tudunk-e valamit most csinálni. Az egyes, ott az egyik megvan, a Siren az megvan, de nincs több. Most ez nagyon rossz leosztás volt. Ebből is ugye az megvan. Mondjuk lenne két négyes, csak ott nincs négyes. Ajajaj. Meg azt sem tudom egyébként, hogy most mik azok, amik... Ja, bocsánat, hogy itt már két négyes biztos, hogy nem lesz, mert hogy valójában ötöt ki kellett venni minden egyes ilyen ugye az egyes szintűekből, a kettes szintűekből és a hármas szintűekből, és összesen 25 gép van most is. Úgyhogy ez így fog majd most működni. Hát egyébként most ilyen értelemben szerencsénk van, hogy ez ide kijött, csak hát bíztam benne, hogy nem most kellene rögtön használni. Már pedig de, azon gondolkodom, hogy akkor lehet, hogy ezzel kellene, mert nyilván most két négyes már nem fog jönni, lehet, hogy persze jön majd egy három négyes, és akkor majd itt, hát ez kellemetlen lesz, de minden esetre ezt azért nem akarom most felhasználni, mert mint ezzel, mert nyilván az egyeshez ez jó, meg ehhez is jó, szóval több mindenhez jó, mint nem, úgyhogy akkor én lehet, hogy ezt a kettőt dobnám el, és akkor ez most egy Cyclobot lenne. És akkor, ja, megnézzük már meg, hogy dobtam én most el itt ilyen multibotot, mert az megint csak nem lenne jó, nem, szerencsére nem. De itt van az a kettő! Aj, meg itt is ez. Na mindegy, mindegy. Ez már most történelem, mint ahogy ez a kettő is. Akkor melyiket mondtam? Ezt. Jó. Na nézzük. Ötös. Aj, Istenem, pont hogy itt volt ez az ötös. Ez egy ötös volt, és na mindegy. Ez az a kérdés, hogy. Hát baj van, már most rögtön az elején baj van. Vagy nem? Vagy van? Jön, de három, az csak hármas. Egy hármas van, kéne még egy, az nem jó. Egyes, azzal tudunk még húzni. Úgyhogy igazából most ez az egy mencsvárunk van, hogy húzunk egyet, és az jó lesz. De ahhoz meg azt aktiválni kell. Hát ez nem kezdődik olyan fényesen, bár talán némi reményre adhatok ott, hogy amikor a mikrobotokkal játszottunk, sem kezdődött annyira fényesen, aztán mégiscsak valami kijött belőle. Hát, hajj, már rögtön ezt eldobni, használjuk fel. Ja, meg hát, hogy van? Ja, most még csak... Na, lehetok, mert... Na igen, na most van baj, mert hogy lehet, hogy aktiváljuk, csak nem tudjuk, hogy melyiket. Húha. Iha. Hát mindegy, igazából. Mondjuk ilyen értelemben akkor most majdnem mindegy, hogy melyiket aktiválni, mármint hogy melyiket fejleszteném, mert ugyanannyi esélyünk van, hogy most a Siren fog jönni. Azon gondolkodom, hogy egyébként melyiket kellene. Nyilván a Stockbot, mint említettem, az mindenképpen jó lesz. De az, hogy később ez mindenképpen fog kelleni, bár szerintem a Stock is nagyon fog kelleni, hogy tényleg menteni kell majd a kártyákat, amennyire lehet menteni. Most az a baj, hogy
Egyébként ez se lesz most nekünk jó. Tulajdonképpen mondjuk az 5-ből 3 tud minket megmenteni, azon kívül adjuk a tokent. Hát akkor én most lehet, hogy akkor ezt választanám. Annak a tudásnak a birtokában, hogy igazából tök mindegy, hogy most melyiket csináljuk, mert az számít, ami alatta van, az meg most tényleg véletlenszerű. És akkor, ja, de várjatok? Ó, igen, mondjuk azon gondolkodom, hogy ja nem, mert ugye ezt, nagyon csak én ezt el akarom dobni, 2-2-es nem, 3-as nem, de akkor a 4, akkor viszont így jó, mert akkor ezt nem kell eldobni. Ó, mondjuk valahol mégiscsak, igen, lehet itt trükközni, mert akkor a 4-essel nyilván aktiválni tudom, igen, ebbe az előbb bele se gondoltam, hogy azért bármelyiket nem aktiválhat, vagy nem fejlesztettem volna, mert hiába tolom ezt, ha nincs olyan kártyám aktiválni, de ilyenre van, és akkor most egyébként többször meg tudjuk játszani. Ó, oké. Oké, kezdem azt hiszem érezni, mert hogy rájönni, hogy itt hol van a balansz valamilyen szinten, bár nyilván ez ilyen látszott balansz lehet, vagy is lehet, de majd mindjárt meglátjuk. Tehát akkor aktiváljuk a stockbotot. Na nézzük. Ó, na ez viszont jó. Ez ugye a plan bot. És akkor ezt már félre is lehet rakni. Azt mondja, hogy akkor ezt egyet húzunk. És akkor ez lehet vagy bármilyen, vagy pedig egy planbot. Miért nincs még egy? Egyébként ezzel már nyilván valamiket meg tudjuk oldani. Hát, csak kérdés akkor, hogy legyen a hármasokat oldjuk meg mondjuk. Bár mondjuk ezt azért nem kéne, mert ezzel meg, hát igen. Akkor lehet, hogy mégis ezt kellene. És akkor az egyeseket. Bár az a baj, hogy ha jól láttam, igen, már kettő ilyen kiment. Úgyhogy az lehet, hogy meglátjuk. Minden esetre muszáj tovább menni, nem akarok most még egyet húzni. Úgyhogy ezt akkor ide felülre tesszük, és akkor nagy vonalon ki is húzzuk. És akkor azt mondja, hogy. Két egyes, vagy akkor a két hármast meg tudjuk csinálni. Hát legyen akkor a hármas. Már egy picit félve dobom el ezt. De az a baj, hogy ez tényleg kettőre is jó. És akkor két hármas. Most legalább megint van egy kis mozgástér majd. Aj, hát mondjuk mindegy, mert azt is meg kellett, csak most pont hármas jön, ott a hármas, na tessék, még egy hármas, ójajaj, hát ez nem jó, ez nagyon nem jó, hát akkor lehet, hogy megint kénytelenek vagyunk akkor ezt felhasználni, ezt a stockbotot, hát ez így nem lesz jó. Azt nézem, hogy utána még 3-as nem kéne eldobni. Hát ezt az 1-es sem kéne. Most akkor mondjuk a 2-est is tudnánk akkor éppen aktiválni, hogyha nagyon úgy van. Jó, nézzük. Bár ez a baj, hogy pont a stockbotokat, amiket meg arra kellene, hogy tároljuk a dolgokat és így dobálgatjuk. Na mindegy, 2 így is úgy is fog kelleni, hogy eltüntessük. Na nézzük. Ez mi lesz ez? Siren. Na, ennek viszont kifejezetten örülök. Valamilyen szinten, annyi, hogy itt nem nagyon tudunk válogatni, hanem amit kihúzunk, azt kihúztuk. Oké. Mondjuk ez jó. Ez így jó, mert akkor ezzel a kettővel akkor ezt csináljuk. Oké, akkor az most már megvan. Mostantól kezdve a stockbot már úgy működik, ahogy kell. Nincs több interferencia. 2, 3, 4 és 5. És akkor azt mondja, hogy 3, 3. Na igen, az is ott 3-as volt, igen. Ja, most van két egyesünk, az mindenképpen jó. Meg van két ilyen is. Ó.
Na igen. Hát szerintem, hát ezek jobban kellenének most. Bár most a hármas miatt, mert az meg nehezebb, akkor lehet, hogy mégiscsak erre mennénk rá az egyesekre. Menjünk rá az egyesekre. Várjunk csak. Hármasból meg egyesből nagyon sokféle fajta van, viszont ezek nehezebbek. Hát lehet, hogy itt most nagyon rosszat teszek, de... Minket, hogyha az egyesek megvannak, mindegy, azt majd később is meg tudjuk csinálni. Ja nem, mert hogyha most ezt eldobom, jó, mindegy, akkor is. Én mégiscsak ezt választom. Na nézzük. Ötös. Egyes. Ó, szuper. Kaptunk egyest. Akkor igazából ezen nem is nagyon kell agyalni. Ott az ötös az majd oda jó lesz, csak hát... Igen, az még egy másik történet, hogy hogy lesz. Minden esetre akkor ezt a két egyest ezt meg tudjuk oldani. Nézzük. XXYY. Hát nem állunk olyan jól. 3-3, az már jó. Még egy hármas. Ó, szuper. Szuper, mert akkor azt a hármast azt megcsinálhatjuk. És én szerintem azon nem is kéne nagyon agyalnunk. Három darab hármas. Rendel. Jó. Jaj. Hát az biztos nem most lesz. Na, ez így már jó. Oké, ötös, és az is lehet akár ötös is. Ó, de van itt még egy ötös. Hát így viszont egész jó, mert akkor az pont kijött. Hát lehet ezzel nem kéne gondolkodni. Ezek most úgysem nagyon kellenek. Igen, amit tudunk haladni egyébként, én azt mondom, hogy addig mindenképpen jó. Bár majd, hogyha lesz egyszer stockbot, akkor lehet, hogy a stockbotot érdemes még ide felhúzni, és akkor, amikor megmarad majd kettő esetleg, azt ide letolni. Akár egy ilyeneket egyik, tehát ezeket esetleg, mert ezek tényleg olyan multifunkciósak, hogy mindenfélére is lehet. Meglátjuk, még nem látom át annyira tényleg, hogy milyen stratégiát kéne itt követni. De az mindenképpen jó, hogy már van jó pár gépünk, amivel majd tudunk mocorogni. Hát igen, csak most ugye ezzel van itt a baj. Nézzük. Ó, nagyon jó. Stock. Jó. 1, 2, 3, 4, 5. Hát. De kár, hogy már most ilyen hármasokat kell. Nem nagyon van. Mint hogy ezt a kettőt pedig úgy szívesen megtartanám. Mondjuk éppen meg tudjuk tartani. Mert ugye ez 12, és 5 meg 5. Ez 12. Igen, csak az a baj, hogy akkor meg hogy fogjuk tudni mentegetni a dolgokat. Mert most már tényleg három kártyákat kell. Itt már tényleg csak a sirennel együtt, hogy ki is húzunk, és úgy teszünk le. Akkor igazából a siren most már majdnem kötelezően azt is fel kell tolni. Mert négy kártyánál esélytelen lesz, hogy itt bármit el tudunk érni. Tehát, hogy szenvedős, az nagyon látszódik. És akkor tényleg ezeket el is lehetne majd menteni. Csak most ugye nincs, hát mondanám, hogy nincs siren, de hát mondjuk egyébként tényleg nincs, mert hogy már ebből is csak egy van. Nem tudom, hogy mi van ott, de minden esetre, hát na. Viszont egyre mindegyiket érdemes felhúzni, mert bármilyen képesség is van, csak akkor tudjuk végrehajtani, ha legalább egyes. Nem muszáj végrehajtanunk, tehát mit tudom én, ezt sem muszáj végrehajtani, hogy most dobáljuk a kártyákat, de nyilván azt a két lapot ki kell onnan majd venni. Jó, minden esetre én akkor ezt a 12-t, tehát amíg nem muszáj, most nem kezdeném el dobálgatni a lapokat. Úgyhogy akkor 5-5, meg 2, és akkor 12. Hú, 1, 2, 3, 4, 5, hát mondjuk ezek bármilyen értékűek lehetnek, szóval most ilyen értelemben jól állunk. Csak ezeket a multibotokat én nem szívesen dobálnám el, hogyha nem lenne fontos. Hú, mi van itt? Multibot találkozó? Vagy mi van itt? Az egy kettes, kettő, kettő.
Azt nézem, hogy. Mondjuk ez bármi is lehet. Hogy kéne? Kettő, négy, hát igen, hogyha lenne még egy egyes, akkor már ez a kettő, arra is jó lenne. Stockbot nincs, hogy valahogy megint mentsünk. Sirenbot megint nincs. Ó, de kár. Na nézzük, most vagy eldobunk, akkor így ezt a hármat, és akkor ezt oldjuk meg. Vagy ugyanezzel a hárommal ezt is meg tudjuk oldani. Szerintem azt nehezebb. Akkor, hát ez két multipot. Ó, de fáj a szívem. De ha muszáj, muszáj. Három stopbot. Na, az lesz még szép. Pláne, hogy használni szeretném a stopbotokat. Mondjuk ezzel pont itt nem lehet. Úgyhogy az oda jó. Nézzük. Miért nem tudott ilyen jönni, hogy ebből három? Mennyivel könnyebb lenne? Már mondjuk nem tudja lenne. De minden esetre, hogy vagyunk, van két négyes. Két négyes. Hát esetleg azt meg tudjuk csinálni, két négy, egy egyes, meg akkor ez is egyes lesz, mert ez ugye bármi lehet. Ezt a stockbotot megtartanánk oda. Nem tudok jobbat, és akkor ezt meg tudnánk oldani. Hát igen, ezért kéne most már nagyon-nagyon a kártyákat bővítenünk. Akkor hogy van? Így, hogy 4-1, vagy 4-4, meg 1-1. És akkor mennyi van már? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Egész jó. Az 10. Akkor már csak 15 robot van hátra. Ha, kellett kérdezni. Ott vannak a hármasok. Mindjárt fogjátok látni, milyen szépek lesznek. Jó. Na nézzük. Ó, stock. Nagyon jó. Az sem rossz. Az sem rossz. Aha. Jó. Két egyforma. Hát az sem most lesz. Az sem most lesz. Meg nem tudom, hogy egyébként ilyenkor, hogy ez két egyformának számít, hogyha egyes. Azt mindjárt kéne nézni a szabályba. Már nyilván nem hiszem, hogy arra kéne most használnunk egy ilyen mond simára, mert az még annyira nem is nehéz. Azt nézem, hogy ebből kettő, de szerintem, hát, jó, igazából ez most úgy se kell, egyet mindenképpen beadok, és akkor menjünk ezzel is egyet. És hát meglátjuk, azt nézem, hogy ötös, vagy várjunk sort, nem tudunk. Mondjuk hát egy, kettő, három, négy, éppen igen, az két stopbot. Mindegy, dobjuk el, és akkor a siren botot tudjátok, most megnézzük. Hát ez egy Cyclobot, ami mit is csinál most? Ugye a pakli tetejére vissza tudunk tenni. Hát nyilván valamit akkor visszateszünk, tehát nem hagyjuk, hogy felesleges legyen. Milyen értékkel majd nekünk, azt kéne megnézni. Tehát mindenképpen Cyclobot, most nincs itt Cyclobot, de akkor egy, kettő, három, akár egy négyes, és már oda is jók vagyunk. Akkor, ja igen, ezeket nem lehet. Kettes, az nem jó. Mondjuk a kettes is jó lehet, és akkor oda, de ha van négyes, 5, 5, 3, nincs négyesünk, nem áll. Négyes, jó. Oké. Csak arra kellene figyelni, hogy na várjatok, mert baj. Na mindegy, azt majd mindjárt megoldjuk. Hogy nem. Négyes. Jó leszünk azzal. Na most, hogyha ide rakom, nyilván azt fogom kihúzni. Mindegy, tegyük vissza. Mert nyilván, hogyha kicsit bővítjük a visszafele a paklit, most eldobtunk, visszatettünk egyet, azzal a nagy hibát nem követünk el. Már most ezt újra nem tudjuk aktiválni, és nyilván ezzel nem oldódott meg a problémánk, és itt van a legfőbb probléma. Viszont
Viszont akkor beadunk még egyet, és akkor ezzel mennénk egyet. És hát igen, itt az a baj leginkább, hogy az 1-2 és pont jön meg ráadásul, hogy igen, ahogy azoknál is most eldobálni akarunk mi. Vagy olyat lehetne csinálni, hogyha ezt eldobnám. Egyébként lehet, hogy most érdemes lenne. Hogy van? Sőt. Szinte biztos. Szinte biztos. Én szerintem most érdemes lenne, hát egyébként ezzel nagy hibát nem követtünk el, mert én szerintem az fog kelleni. Mert jó lesz majd. Annyit csinálnék még, hogy én még kettőt beraknék ehhez. Meg lehet, hogy még hármat beraknék ide. És akkor ezt az egyest én most eldobnám, hogy ezeket ide lerakjam. És most fólosan húzunk majd egy új ötöt, és akkor ebben a fordulóban nem tudtunk javítani, tehát beadunk egy ilyen token. Szerintem most ez annyira nem olyan nagy probléma, mert ezek a kártyák nem rosszak. Tehát azt látni kell, hogy ez már majdnem jó, nyilván ez a stopbothoz, meg akár máshoz is jó lehet. Úgyhogy most simán húzunk akkor egy, kettő, mondjuk azt tudtuk, hogy ki fog jönni, három, négy és öt. Jó, na nézzük. Hát sajnos nem húztunk ilyet. Kicsit szomorú. Ezzel most tudunk valamit kezdeni? Egyébként a sorba a 3-1-es, uff. De jó. Mondjuk az legalább arra jó, hogy majd a sorba meglegyen, mert akkor most van 2, hát, tehát 1, 2, 3, 4. Sőt, hát ezzel 3-1-essel hatalá tudunk menni még akár a 2-essel is. Szóval nem rossz. Viszont akkor csak el kéne tüntetni azt a tokent, és akkor meglátjuk. Én ezt most felhasználom, aztán lesz, ami lesz. És akkor megnézzük, hogy mi van itt. Azt mondja, hogy hopp. Még egy ilyen plan bot. Nagyon jó. Egyiket az mindenképpen hasznos, még ha csak egyet is tudunk ugye megnézni. Azt mondja, hogy akarjuk mi ezt? Hát én szerintem azt mondja, hogy az a kérdés, hogy enélkül tudunk-e valamit csinálni? A sor, csak akkor ezt is megbontjuk. Az lenne jó egyébként, hogyha legalább két kártyát le tudnánk majd. Egyébként két kártyát le fogunk tudni ide rakni. Talán, bár nem biztos, mert akkor ezt stockpotot meg kéne tartani. Hát. Ha vakon húzunk, akkor mit tudunk csinálni? Mert hogyha ezt most alulra tesszük. Egyébként máshova most, bár nyilván oda is jó. Egy, kettő. Azt nem szeretném. Valahogy azt meg szeretném tartani, bár nem úgy tűnik, hogy itt ez az annak az ideje. Tehát lehet, hogy ezt most csak-csak fel kéne használni, és akkor ezt meg kéne tartani, és akkor csak akkor ez a kettő is elmegy, hogyha most a sorra megyünk. Ó, de nem egyszerű. Mondjuk két egyessel, akár azt a négyest is. Vagy ezt a négyest. Aztán annyira nem vészes. És ezt a stopbotot tényleg meg kéne tartani. Jó, akkor tegyük ide, kihúzzuk, és akkor... Hát csak így az a baj, hogy van. Most csak egy lapot fogunk tudni megtartani. Hát annyit meg... Bár mondjuk most sokkal többet nyilván nem is nagyon tudnánk, ha akarnánk sem, mert...
Hát akkor nem biztos, hogy most érdemes megint mentegetni. Majd később meg megint nem tudunk. Tehát most már tényleg kell legalább, hogy azért a sirennel is rakosgassunk ki kártyákat, mert akkor van értelme menteni. Minden esetre... És gondolom, hogy az vagy ez a jobb, hát ezt most nehéz megmondani. Talán, nyújt csak én úgy emlékszem, hogy egy ilyen négyes volt, tehát hogy egynek még kell lenni a pakliban, mert nagyon itt a végén, ja nem, kiment, akkor viszont, igen, azért nem emlékeztem rá, mert legalul volt az első dobásba. Akkor viszont azt érdemes megnézni, hogy a command botnál a négyes kimente. Ötös, kettes, ötös, mert ha úgy látom, hogy kiment az is. Mert hogy erre gondoltam, hogy azt meg kellene tartani, mire nagyobb esély van. De így viszont majdnem mindegy, igazából teljesen mindegy, hogy melyiket. Nyilván aktiválás szempontjából úgymond nem mindegy, de egyébként igen, tehát akkor egy, négy, és akkor ezt a hármat dobjuk, és akkor ezt meg tudtuk javítani. Hát így kinkeservesen. Jó. Hát én ezt most nem dobnám el. Mármint, hogy ezt eldobni azért, hogy ezt lejjebb rakjuk. Tényleg az kell majd egy siren. Én most akkor húznék. Na nézzük. Hát. Oké, olyan sokat nem fogunk mentegetni, hogyha ilyen sok stockbot kell. Egy. Ez jó. Kettő. Három. De nagyon jó. Ez így most kifejezetten jó. Két egyes. Nem tudom, két ugyanolyan. Várjunk csak. Hát egyébként lehet, hogy amiatt érdemes lenne. Sőt. Mert hogyha most ezt a kettőt eldobom. Erre. Akkor lehet, hogy ezt az egyest hiába stockbot ide-oda, de én akkor ezt lehet, hogy beáldoznám, hogy ezt a kettőt ide lerakjam, és akkor innentől kezdve most már kétszer öt kártyából fogunk tudni operálni. Jó sok hármas. Egy, kettő, három, négy, öt. Nyilván azért így mindjárt másabb. És érdekes, hogy ugye az eddigi játékaink során nem volt ilyenre ugye példa, tehát nem éreztük annyira szükségét, hogy így lementegessük a kártyákat, de most valahogy nagyon jól jön. Most nagyon jól jön. Mondjuk ez mehet fentebb, mert... Ja nem, bocsánat, pont hogy ide, mert ugye oda még jöhet egy sor ugye a siren. Na nézzük, hát pont nem húztunk ilyet. Azt mondja, hogy Stockbotból is csak kettő van, és öt kellene. Itt van egy hármas. Négyesből rengeteg van, csak pont négyes nem kell. Hihetetlen. Hihetetlen, mondjuk hármasból van kettő, ha nagyon akarjuk, van három is. Hát igen, akkor viszont a négyest, azt lehet, hogy éppen lehetne dobni. Sor nincs. Akár úgy, hogy kettő, hát három, nem, ötös nincs, ahhoz megint kell egy stockbot. Olyat tudunk csinálni, hogy. De azon gondolkodom ténylegesen, hogy még képességre lesz majd még szükség. Hát én szerintem egyébként ez a Cyclobot ez nagyon. Már csak azért is, mert hát most hiába vittük fel ezt nagyon. Nyilván olyan túl sokszor nem érdemes használni, mert azért ebből sok kell. Bár nyilván most vannak ilyen multibotok. Mennyi van még itt? Hát már nem sok. És egyébként már most csak 9K, hát 9 meg, ami itt van. Ja, nem, bocsánat, már csak 8, mert 2-t már kihúztunk. Úgyhogy
Az időt nézem, hogy mennyi idő van, mert hogy azért a pakli tényleg nagyon fogy. Hogy érdemes lenne esetleg húzni ki még egyet, mert ez a négyes most nem kell. Hát jelenleg. Csak hogy hát, ha jobbat húzunk, és akkor nem kell esetleg a multibotokat. Most azt úgy is tudjuk használni egyébként. És akkor ez ugye most ide jön. Aha. Ott a stock. Hát szerintem akkor azt mindenképpen érdemes lenne. 1, 2, 3, még hogyha ezzel a multibottal. Sőt, még azon gondolkodom, hogy lehet, hogy érdemes lenne hozzáadni még egy multibotot. Nyilván ez alapból stock, ez meg bármilyen lehet, és akkor inkább a négyest csináljuk meg, mert ki tudja, hogy a hármast mégiscsak könnyebb lesz majd. A négyeseket próbáljuk, nem kéne a végére hagyni. Amennyire lehet, ezektől mindenképpen meg kéne szabadulnunk. Hát ami nagyon nagy fájdalom most, hogy ez egy hármas, és nyilván oda meg három darab hármas kell, de hármasból több van, mint stockbotból, szerintem. Vagy jön értem, hogy többféleképpen tud kijönni. Úgyhogy akkor én ezt raknám ide. És akkor ez ennyi. Legalább innen ki tudtuk pucolni ezt a kártyát. Oké, hármas, hármas. Ó, nagyon jó. Ötös. És akkor... Ú, egytől ötig. Hát itt a sorok nagyon mennek. Hoj, hoj, hoj. Hát most megint az van, hogy itt van ez a három, de én még mindig azt mondom, hogy a nehezebbet, például a három, hármas is sokkal nehezebb, és akkor ez egy, kettő, egy, kettő, ezzel lenne három, de egyébként meg hát én nem is tudom. Egyesünk most nincs. Mert egyébként lenne akkor 2, 3, 4. Mondjuk 2, 3, 4, 5. Ez is megvan. Nagyon csak. Csak az a baj, hogy 2, 3, 4, 5. Mindenképpen a... Az 1, 2, 3, 4, 5 az sokkal nehezebb, meg hát nem tudom, azért én ezt a 3 darab 3-ast is nagyon úgy vagyok vele, hogy nehezebb, és szerintem azt kéne bármi áron azt meg kéne oldanunk. És akkor ez 3, vagy igen, ez 3 darab 3-as, és én amondó vagyok, hogy akkor én ezt még beadom egy negyediknek. És akkor ez jön ide. Hú, az ott fájdalmas, mert hogy az meg pont olyan volt. Én nem tudom, ez a... Jó, oké, nem tudom, hogy ez a játék, de ó, az is jó. Hogy ez szinte direkt, mint hogyha tudná, hogy mit meg hogy akarunk. Ú, most meg mennyi? Három darab kettes, de kettes nekünk nem kell. Kettes nem kell, helyette van. Ötös is, az sem kéne. Ajaj, na most van baj. Most viszont baj van. Mert az is négy, ez nem jó, mondjuk ahhoz van még egy. Hát olyat tudunk csinálni, nem tudom, hogy mi van ott, hogy esetleg azt aktiválni. Az a baj, hogy stockbot nem jött ki. Stockbot nem jött ki. Viszont nagy valószínűséggel, közben nézem, hogy a kamera megadta magát. Remélem, most már jó lesz. Szóval azon gondolkodom, hogy lehet, hogy ezt érdemes lenne feljebb tolni. Mert mennyiben most a tokenek alatt is, mert hogy tokeneknél is, opá, nagy valószínűséggel akár stockbot is lehet, mert az még nem jött ki, és azt elég magas szinten tudjuk mivelni, és akkor nyilván jó lenne, hogyha minél több kártyát tudnánk menteni. Bár jó, mondjuk most nyilván akkor ezekből is el kéne valahogy rakosgatni a dolgokat, de akkor legalább kettőt csak ki kéne rakni, úgyhogy most azokat akarom, hogy... Hát csak a sirembotot sem jó dobálni, mert abból megint kell négy. A siremből meg kell négy. Ajajaj, de sehogy nem jött ki most ez a dolog. Ezt nézem, hogy mit lehetne ebből kihozni. Hát nem, muszáj valamit kezdeni.
Kettes biztos, hogy van. Kettesből rengeteg van. Azt szerintem most nem fog kelleni. Ha csak nem fog jönni mindjárt négy darab kettes, akkor nem tudom, mi lesz. Itt lenne négy darab kettesem, ez a vicc. Minden esetre, ebből mennyi van? Ezt a hármat most dobjam el. De vagy ezt is jó lenne pedig. Arra már nem lesz időnk, de szerintem a több kártya most jobb. Tehát akkor ezt a hármat eldobom. Akkor már sorrendben. Egy, kettő, három. És még mindig van akkor három, majd meglátjuk. Ezzel mehetünk ide. Azt most tényleg végre tudjuk hajtani. Tehát akkor ezt a kettest eldobom, és akkor egy, kettő, és akkor jön az újrakeverés. Hát egy picit, mondjuk olyan, annyira nem gáz, mert csak egyetlen egyet nem keverünk újra, szóval talán még így is egész jól kijöttünk ebből. Nyilván jobb lett volna, hogyha azt is felhasználjuk, hogy kétszer tudjuk használni. Sőt, talán mondjuk lehet, hogy ez ilyen szinten butaság volt. Ja, várjátok már. Igazából kettőt kellett kirakni. Akkor igazából mindegy. Mert ez most már csak mind dobópakli. Szóval elnézést. Tehát igazából ez most minden dobópakli. Kettőt kiraktunk. Igen, bocsánat. Az azért jó, mert hirtelen megzavart, hogy harmadik szinten van. Mert hogy igazából most még bármit eldobhatunk, még az is újra lesz keverve. És akkor lehet, hogy érdemes lenne ezt is. Tehát most bármit csinálunk, akkor úgy kéne, hogy egyrészt amit lehetne menteni kéne, és azon gondolkodom, hogy az, meg ez. Ez a három, ez meg lenne. Viszont, látok csak. Hát igen, ez most azért nagyon jó kérdés, hogy ezt inkább dobjuk be, de egyébként nagyon-nagyon komoly flexibilitást ad. Tehát, hogy egyet érdemes bevállalni, hogy nem rakjuk vissza. Viszont akkor nyilván ezzel a hárommal ezt meg tudjuk oldani. És akkor lehet, hogy ezt én még eldobnám, és akkor ezt a hármat meg ide leraknánk. És akkor megint lenne 5 alul, kapnánk megint 5-öt, lenne elég jó mozgástér, és amennyi lapot azért vissza lehet, azt úgy igyekszünk visszarakni. Úgy, hogy ráadásul stockbot amúgy is fog kelleni még, tehát az annyira nem is rossz. Mert többet szerintem most úgyse tudunk. De én ezt... Hát én ezt az a vagy azért nem dobnám be, nem, kapunk újat. Kapunk újat. Akkor méket kéne. Hát nem, azért biztosíték kell, mert még túl sok, azért itt négyeseket kell, ezt a hármat dobom, akkor ezt megoldjuk, és akkor ezt a stopbotot pedig eldobom, ezt már ténylegesen akkor három lapot tudok menteni, és szerintem ez így a jó. És akkor ezen még tudunk egyet keverni, mert akkor most van az, hogy vége a fordulónak, és akkor most kellene új lapot húzni, mert pont kijött az a két lap oda, úgyhogy akkor még nem is kellett volna. Jó. Oké. Meglátjuk, hogy jól okoskodtunk-e. Azt nézem, hogy. Hát bármennyire is igyekeztünk rámenni itt a négyesekre, hogy hamarabb, de hát csak nem jött úgy össze. Mármint olyan értelemben, hogy hármasok maradjanak a legvégére, de hát de nem. Szóval most kezd igazán érdekes lenni, mert mindösszesen kettő tokenünk van, és nem sok helyen tudunk tokent nyerni. Tehát jelen esetben talán itt ezt még fel tudjuk vinni, bár én azt annyira nem érzem szükségesnek. Hoppá, egy kártya esett. Na, tehát én azt annyira nem tartom még szükségesnek. Szerintem ez a kettő így egész jó. Tehát ezen a szinten. Én ezeket tolnám még valahogy, mert ezek nagyon sokat tudnak segíteni. Pláne úgy, hogyha belegondoltok, hogy volt, pár mondjuk, hát igen, ebből is elég sok kellett.
Bár ha minden jól megy, talán most már nem fog olyan sok kelleni. Jó lenne tudni egyébként, csak hát azt így fejbe tartani, hogy melyik volt az a típus, meg melyik volt az a számérték, amiből úgymond kevesebb kellett ilyenkor. Nagyon nehéz, mert most ugye nincs úgy kiegyensúlyozva, mert a gépek nincsenek olyan balanszban, idézőjelben, mint normál játék esetén, amikor ugye mindegyikből van kettő, kettes, meg hármas, stb. Tehát, hogy most viszont mindegyikből ki kellett venni ötöt, ötöt. Meglátjuk. Jó. Na nézzük. Egy, kettő, három, négy, öt. Ó, ez így jó. Ez így jó. Ez teljesen jó így. Most az a kérdés, hogy inkább ezt akarjuk, vagy valamelyik számértékeset. Egy, kettő, majdnem egy sor van ebből. Igazából ide csak egy hármas kéne. Húha. Hát mindegy, én szerintem azt kéne, mert egy, kettő, három, négy. Ez amúgy is bármilyen érték lehet. És akkor ez megvan. Mondjuk ezeket én jobban szeretem, megmondom őszintén, amikor ezzel egy picit könnyebb, mint a azonos típusokkal, megértékűekkel. Egy, kettő, három. Na nézzük, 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 hogy itt ki tudunk-e valamiből vagy valamit hozni. Itt van kettő ilyen. Van egy egyes, van kettes, van hármas. Igen, csak a négyes az most megint ilyen multibot. Igen, meg ez a durva, mert ezekhez már 5, 1, 2, 3, 4, 5 kell. Hú, azok nagyon durvák. Azt lehet, hogy most kéne, amíg még sok lapunk van. De ötösem az van, nem? Mert akkor 1, kettő, három. Hát ezt nagyon hümmögve, de négy és öt. Fú, hát ez így nagyon fájdalmas. Ez nagyon sok kártya így. De már fogy. Hát itt is kifogytunk eléggé. Mi az? Az is mennyi? Azt mondja, hogy 1, 2, 3, 4. Mi van itt? Itt meg csak multibotok? Hát ez így, nem tudom, mennyire örülök ennek. A legutolsó fordulóban, amikor már fogynak a kártyák, akkor nagyon jó lenne. És pont most nincsen stockbotom. Pedig milyen jó lenne stockbottal most ezeket így ide lerakni. Mennyi, az most nagyon-nagyon adná. Hát egyébként lehet, hogy érdemes lenne ezt egyesre felvinni. És akkor még van négy, de a számértékeseket meg tudjuk. Ez nagyon sok multibot. Tehát összesen 10 multibot van, már eldobtunk, nem is tudom mennyit. Nem dobtunk el? Azt hittem, ja nem, az előbb direkt nem, oké. Okay. Hát de akkor meg, hát most 1, 2, 3, 4, 5, a fele itt van, tehát az nagyon sok. Az nagyon sok. Minimális esély van arra, hogy egy sírem botot, egyébként ezeket muszáj megoldani, ezeket is, szóval nagyon nincs mese, tehát valahogy csinálgatni kell valamit. Ott például 3Y meg 2X. Bele sem merek gondolni. Nem, itt kell a sírán, ki kell rakni majd. Fúha. Kell még ilyen fordul, amikor így leviszünk mindent is. De most... Hát, az a baj, muszáj, muszájak vagyunk.
És akkor ezt tudjuk, ezt az ötös értékűt. Azt alsót azt nem akarom, azt ott akarom hagyni. És akkor ezt megoldjuk. Most még nem akarok dobni. Hogyha lesz dobatom, akkor majd dobálgatunk, meg csinálgatjuk a dolgokat, de ne, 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 ne. Most nehogy már ez jöjjön. Hát ez így nagyon nem jó. Hát ez így nagyon nem jó. Hát ez így nagyon-nagyon nem jó. Nyilván ezzel majdnem mindent is, bár most igazából az értékekkel tudunk mindent is mahinálni, de hát csak ezt tudom aktiválni, mondjuk. Hát akkor aktiváljuk azt. Mondjuk azt nézem, hogy igen. De nem tudom mit csinálni, akkor ezt csak akarjuk esetleg feljebb vinni. Most azon gondolkodom, hogyha feljebb tudnánk vinni, és véletlenül mennyi van még ott alatt? Még kettő? Ah, várjatok. Nézem csak. Kettő. A kettő azt szerintem még belefér, mert akkor egy, meg még kettővel, hát még ez annyira nem lehet rossz. Meg utána még marad oda egy hármasra, akár ideig eljönni. Ez szerintem nem fog kelleni. Jó, én akkor ezt a kettőt eldobom. Menjünk egyel ide. Aztán meglátjuk, hogy mi fog kisülni belőle. Ezt eldobom. Hát nyilván nem ez. Mert az biztos, hogy nem lehet. Ezt tudjuk. Akkor nézzük. Nézzük, mi van a kettes ajtó mögött. Aha. Na, ez az, amit nem akarunk végrehajtani. Még csak ezen a szinten sem. Tehát igazából ezt most csak simán el kell dobni. A baj az, hogy akkor mostantól kezdve ezzel kell valamit csinálni, vagy pedig eldobunk egy tokent, bár... Ó, ez most a legrosszabb. Miért nem tudott egy stockbot lenni? Hát, azt biztos nem hagyjuk végre. Mert... Négy lapot, hogy valami... Mondjuk négy lapot, hogy valamiket megoldjuk, mondjuk... vagyunk csak... Lehet, hogy megfontolandó. Mert az a baj, hogy akkor is három lapot kéne. Itt maximum, ha ezt a kettőt eldobnám, meg még négyet, akkor ezt meg tudnám csinálni. De szerintem annyit nem ér. Annyit nem ér. Már nem úgy értem, hogy ezekkel a lapokkal akkor inkább már oldjunk meg valamit, és akkor... Hát nem sok tokbotunk maradna, vagyunk őszintén. Most négy lap. Négy lap. Kár, hogy egyébként nincs még egy ilyen kérdőjeles, hogy akkor legalább csak hármat kellene eldobni, de hát négy elmegy, és akkor egy fog maradni. És a kérdés, hogy talán azt meg tudja, igen, igen, akkor vagy... Vagy ez, vagy a kettesre esetleg rá lehetne menni. Mert ezek meg mind kérdőjelek. Szóval... Csak nem tudom, hogy esetleg... Mondjuk mindegy, mert így is úgy is kell. Csak tényleg az, hogy négy kettes legyen, az sokkal nehezebb. Az sokkal nehezebb, úgyhogy... Hát... Ez... Ami azt súgja, hogy ez volt az a pont, ahol amit nem biztos, hogy jó, de aktiválni most nem tudunk egyszerűen. Hihetetlen, hogy ez hogy jött ki. Jó. Hát ez van. Ebben le se tudtuk menteni, hogy azt mondjam, hogy menjünk tovább, mert legszívesebben egy stokkal lementettem volna, még be is adtam volna azt a token, de így, hát ez nem. Utolsó előtti. Hát ez... Most fognak tényleg kijönni az összes... Hát ez így nagyon nem... Ez így nagyon nem jó. Hát ezzel nem tudom, mit lehet kezdeni. Gondolkodom, hogy... Hogy nyilván ezt érdemes lenne még kirakni, de ezt is érdemes lenne egyébként megnézni, hogy mi van itt, mert el kell tüntetni. Ha kell most, akkor itt nem csinálunk semmit, de akkor inkább ezt a fordulót arra kéne... Hát most mindigből van, hogy akkor valamit kezdeni kéne itt. Csak akkor, ja, igen, akkor lehet, hogy először ezt kellene, hogy ha esetleg stock lenne, akkor le tudjuk hozni. Akkor lehet, hogy először ezt dobom el, és akkor egy, kettő, hát nem sok, legalább van egy stock, amivel majd tudunk menteni. És akkor, nem csak, akkor már lehet, hogy hát muszáj. Egy ilyet még akkor beáldozunk, és akkor nézzük, hogy itt mi van. Hát ez most komoly? Megint egy ilyen, nem tudom, hogy lett ez megkeverve. Azt nyilván nem fogjuk végrehajtani, de most már legalább tudjuk, hogy ott most már azt tudjuk használni. Aj, aj, aj.
Hát ez most sehogy nem jó. Mondjuk, azt nézem, hogy 5, jó, mondjuk az az 5-ös, az ki fog szerintem menni, mert én szerintem most tényleg menteni kéne. Menteni kéne 3, tehát 3-at nem lesz tele, de akkor ezt a 3-at le kéne menteni. Akár azzal. Ez nyilván ide jön. Mert akkor van 2 1-esünk, 2 4-esünk, akkor ide már valamit fogunk tudni kezdeni. A stockot azt sajnálom, mert az fog kelleni az a 3, de ezt most szerintem menteni kéne. És akkor ez 1. 2. Hát szerintem ez most fontosabb. 3. És akkor így. És ebben a fordulóban hát nem tudtunk javítani. És még legalább azt nézem, hogy még itt 2-2 van. Viszont azt fogjuk tudni, nem tudom mennyire látjátok, hát hogy ide rakom, ja, ezt át kellett volna fordítani, bocsánat, hogy 2 ilyen kiment, ebből is kiment 2, ezekből még csak 1-1. Szóval még ebből van egy, meg van még 2 stock. Jó, akkor 1, 2, 3, 4. Most legalább tudunk javítani ezekkel. Azt nézem, hogy 2-es nincs. Van 3-5-ös. Viszont csak az a baj, hogy szerintem ez fontosabb lenne. Szerintem az fontosabb lenne. Akkor van 2-3-as, 2-1-es, 2-4-es, ha kell. És akkor lehet az egyiket, ezek közül az egyiket be kell adni, azt nem tudom, hogy melyiket érdemes. De szerintem ez most nehezebb lesz, mert nem tudom, melyikből ment ki több. Ja, hát így van, multibotok. Hát, sok nem ment ki. Szóval egyébként most van esély, hogy azokat elkezdjük felhúzogatni. Úgyhogy hát, hogy mégiscsak erre kellene. És akkor 3-5-ös, mert az most pont megvan. 1-2-3. Meg akkor ezzel a 2-3-assal. És akkor ezt tudnánk hagyni. És egyébként ez nem is annyira nagy baj, hogy akkor, hát mondjuk ez elég durva most, hogy tényleg egy egész így megvan, de hát ez van. Ez kell. Tehát hogy van? 3-5, azaz y, meg akkor 2x. Jó, ne gondolkodjunk túl sokat, mert még meggondoljuk magunkat. Na és most kezdődik igazából az izgalmas rész, mert hogy minden fordulóban meg kell ám javítani. Édes Istenem, hár, vagy négy, négy ötös. Hát, most dobtunk el 3 ötöst. Hát az baj. És a multibotok is. Oké, na most baj van. Most baj van, mert hogy lövésem nincs, hogy fogunk ennyi ötöst megint összehozni, hogy egyszerre legyen egy kézbe. 1, 2, 3, 4. Hát, hogy mégiscsak ezt kéne feltornázni nagyon gyorsan. Mennyi lapunk van? Most nagy, az vagy az alatt még van is. Tehát 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vagy pedig ezt kéne nagyon gyorsan, de az vagy még ott is alatta is vannak dolgok. Ah, és ezek meg pont olyanok, ahol meg ott az érték, tehát hogy aj, ez nagyon nem jó. Na most nagy baj van. Aj, most nagyon-nagyon nagy baj van. Azt mondja, hogy nem tudom, mit tudnánk ebből kihozni. Én már, ha baj van, akkor ezt mindenképpen fel kell vinni. Tehát 5 kártyát meg kell hagyni, hogy legyen még egy fél safe tokenünk, mert több nem lesz, ez 100%. Ez szinte biztos.
Azt mondja, hogy 1-től 4-ig, vagy 2-től 5-ig, hát nem, az nyilván 1-től 4-ig mehet csak. Egyébként, hát nem szívesen, de egy, mondjuk akkor az már lehet akár ez is, hogy 1, 2, mondjuk az, vagy az is olyan, 3, 4. Hát igen. Hogy van még, akár ilyen kukázót tudunk csinálni. És hozzá mindig ide tudjuk rakni. Hát igen, csak ahhoz is el kell dobni rengeteg olyat. Ilyen szájklobotot. De nem tudom, hogy fogjuk ezt megcsinálni. Minden esetre most ezt meg tudjuk csinálni. 1, 2, 3, 4, és esetleg azon gondolkodom, hogy ezt az egyest már egyébként majdnem mindegy, mert majdnem mindegy, ez itt van lent, onnan lehet tömkéne kivenni. 1, 2, 3, 4. Nyilván 5-ösig nem mehetünk fel, tehát ez a jó választás. Jó. És akkor ez megvan. Hú, hát 1, 2, 3, 4. Nézzük. Azt mondja, hogy, mert most. Hát nyilván a stopbotost éppen meg lehet. Akár ezzel is. Az, hogy amíg ilyenek vannak, addig nem akarom ott ellövöldözni őket. Meg amíg ezt nem csináljuk meg. Igen, sok ment már ki abból, talán nem. Ott ment. 2, 3, 4, 5, 6. Hát az volt, de ment. Még ezek bármik lehetnek, szóval én szerintem most megpróbálok egy olyat, hogy ezt aktiválom, és akkor megnézem ezt a kettőt. Stopbot, és nem kell ezt használni. Ez mindenképpen jó. És igazából ezt akkor a másikat nyugodtan tehetjük alulra, mert hogy akkor én szerintem az nem fog úgyse kelleni. Akkor egyet felőre, egyet alulra teszünk. Ezt kihúzzuk, és akkor ezzel a hárommal ezt megoldjuk. Egy, kettő, három. Ötösök nem jöttek, de most mindenképpen erre kell akkor rámennünk. Ez nincs mese. Egy, kettő, három. Ja, annyit még gyorsan megnézek, hogy azoknak a játék végére kell, vagy mikorra? Azt gyorsan megnézem. Azt néztem, hogy előtte, tehát mire megvannak ezek javítva, hát az viszont baj. Mert akkor most nem fogunk tudni javítani. Így, vagy hát de, igazából ezzel a négyel így igen. Vagy hát így, meg így. Mert akkor csak kéne ott valamit összehozni, tehát akkor legalább egyel. Ezt csak előre kéne hozni. És akkor azon gondolkodom, hogy nyilván, ha ez jön ki, akkor ötöst oda tudunk rakni. Hát, ha stopbot jön ki, akkor nyilván valamit letolunk, azt majd meglátjuk. Mi jött még? Siren, az jó, mert akkor ki tudunk rakni. Egyet, az is valami. Már nyilván azt akkor nem kéne otthagyni. Az egy kicsit fájdalmas, de annyi baj legyen.
Akkor lehet, hogy most nem is tudom, hogy volt, mint volt. Legalább itt volt egy, szerintem így, nem? Most nem tudom, melyik, de szerintem majdnem mindegy. Akkor az a kettő úgyis négyes, akkor ezzel aktiválom ezt. Stock. Oh, ez nem jó. Most akkor tudunk menteni. Hogy van? Úgy van, hogyha ez nem volt benne, amit... Tehát akkor mentsük le ezt. Ez úgyis fog kelleni. Akkor ez... Hát most már lehet, hogy ide rakom ezeket, hogy lássátok. Én szerintem még egyszer aktiválhatjuk. Nézzük. Jó, hát ez fordított sorrendben lett volna jó, hogyha először húzunk ide, de akkor kijött a második siren. Azt érdemes végrehajtani. Ú, ott egy ötös. Na, így viszont nem, mert azt el fogjuk dobni. Azt most valahogy... Valahogy... Nem tudjuk megmenteni. Ú, de puták vagyunk. Erre nem is gondoltam, hogy... Nem tudjuk megmenteni. Lehet, hogy ezt is fel fogjuk használni most. Egy biztos, muszáj javítani. Tehát javítani kell most. És ugye az ötösökkel nem tudunk mit kezdeni, mert ezeknek mind van értéke. Akkor ezek eldobva, és akkor ezt megjavítjuk. És még maradunk ebben a fordulóban én szerintem, mert én, hát én hajlandó vagyok még kettőt húzni, mert ez úgyse fog kelleni. Egy. Még egy. Ú, ha ezt tudtuk volna, ha hamarabb kellett volna kihúzni, mert akkor azt a izét meg lehetett volna tartani, bár... Hát igen, mondjuk arra jó lett volna. Ajjajajajajaj. Az vagy. Akkor ezt dobjuk. Az ötöst valahogy meg kell menteni. Aha, ez mindenképpen jó. Ez jön felülre. Ez pedig akkor ide. És akkor én ezt aktiválom, és akkor ezt a kettőt lementem. És akkor ebben a fordulóban volt minden is. Hát csak valahogy azt kéne, és ott kettőt kéne ráadásul. Fú. Egyébként az mindegy, ha csak eldobálunk kettőt, csak vegyük ki alóla. Egy, kettő, három, négy. Ó, és ez pont ötös. Miért csinálja ezt velem? Ja, még egyet kell. Hú. Az a baj, hogy... Ötös kell. Húha. Nagyon fogy a pakli. Ezekből se jött ötös. És ezt meg nem lehet, egyszer nem használhatjuk fel. Hát most akkor ezt mindenképpen eldobom. Megnézzük, hogy mik vannak még. Nincs ötös. Egyiknél sincs ötös. Mennek alulra. Hát most derül ki, hogy sikerül-e vagy sem. Hát nyilván a legrosszabb esetben valamit ki kell találni, hogy akkor... Ja nem, azt akkor is ki kell valahogy onnan venni. Csak hogy tudok akkor visszabányászni bármit is. Akkor ezt is bedobom. Csak most már annyira fogy. Ha, igen, ezekkel. Ez a baj, ez a kettő arra kell, hogy kivegyük. Mondjuk így már jó. Az a kérdés, hogy akarjuk-e az egyiket aktiválni, esetleg jó-e az, hogyha aktiváljuk? Már csak stockbot, meg ez lehet. Egyébként az jó.
Az mindenképpen jó. Akkor lehet, hogy ezt ide teszem, ezt pedig ide. Ezt. Mondjuk, hogyha stockbot, akkor azt lementem. Akkor ezt aktiválom. Ja, de bocsánat, előtte. Hát előtte legalább egyet eldobok, hogy azért vigyük fentel. És amondó vagyok, hogy azt az ötöst legrosszabb esetben egyébként most akkor hármat már össze tudunk hozni. Hármat meg lehet el tudunk dobni, és akkor egy, kettő, ja, csak lehet, hogy nem lesz hozzá kártya. Egy, kettő, hát de így három, négy. Ezt meghagyjuk, hogy aktiváljuk. Ki fogjuk ezt hozni, mert akkor oda kell egy, kettő, három, meg egy, kettő, három, négy. Az meg elég egybe. Szerintem. Oké. Akkor megoldjuk ezt. És akkor én ezt most aktiválom. Ugye ezzel még nem tudjuk, hogy mit fogunk aktiválni. Vagy egy stokot, vagy egy ugyanilyet. És akkor ugyanezt egyszer végre tudjuk hajtani. Tehát innen ki tudunk most kukázni. Ja nem, bocsánat. Innen a pakli tetejére tudunk rakni valamit, és nyilván volt ebbe. De itt ezt az ötöst. Így is van. És akkor lesz még egy ötös. Nagyon jó. Mondjuk az volt a tervem, hogy ami itt van, azt még egyszer aktiválom. De nem baj, mert ezt most meg tudjuk csinálni. Ezt most mindenképpen meg tudjuk csinálni. Bár egyébként most az a kérdés, hogy nem, jó, nem az ötös az azért csak kéne még egy ötös, hogy valamit kezdjünk. Így viszont akkor ez egy, kettő, három, négy. Ugye ezek kérdőjelek. Ja, ezt miért így rakom? Jó, akkor ez ide jön, és akkor ez megvan, tehát nem kellett eldobni. És akkor már csak ő van. És egy, kettő, három, négy. Ó, nagyon jó. És akkor, hát most már tudjuk, hogy egy stock fog feljönni. Úgyhogy akkor ezt én eldobom. Hogy ezt kivegyem. Igen, az egy stockbot képesség. Hát most csak egyet tudunk elmenteni, de igazából majdnem mindegy. Egy ilyet nyilván elmentünk. És igazából ez nekünk 1, 2, 3, 5-ös. De egyébként ezt most megint többféleképpen meg tudjuk oldani, mert én szerintem, hogy is van, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, ja nem, bocsánat, idáig nem tudjuk felhozni, hogy bármit is kirakjunk, akkor ezt kell felhozni akár idáig, mert annyi lap még van, tehát, hogy van, még van pont 4 lapunk, szóval akár elég lenne idáig is eljönni, de minden esetre 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Ó, hát mit akarunk? Hát itt még teljesen. És még kapunk egy. Még kapunk egy ilyet. És akkor én ezt eldobom, hogy ezt aktiváljam, ami azt jelenti, hogy 3, 5-ös. 1, 2, 3, 5-ös plusz egy lap, amivel előkészítjük. Hát a stockot azt megtartom, végül is ez volt ennek a modulnak a kulcsa. Akkor én ezt eldobom, ezzel előkészítettem, és akkor most már 3-5-össel ez is megvan, és igazából ezzel vége. Azt mondja, hogy 1, 2, 4, 4 darab lap maradt, plusz egy itt, és hát ez ki volt centízve, ne valljuk be őszintén. Érdekes volt, igen, most azért, hogy két modult használtunk. Érdekes volt mindenképp. Hát ezek az interferencia tokenek azért nagyon-nagyon jól végzik a dolgokat, be tudnak kavarni, de hozzáteszem, hogy ezek a multibotok is zseniálisan működnek. Hihetetlen most, hogy a kettő, hogy milyen jó kis összhangban volt. Szóval, és tényleg az az érdekes, hogy
hogy talán ilyen játék még nem is volt, ugye, amikor ennyire ráépítettünk a Stockbotra és a Sirenre, hogy legyen olyan forduló, amikor tényleg lejjebb tudunk egy kicsit, mert itt ugye a hosszú távú tárolóba így betárazni, de hát egyébként azt látni kell, hogy itt ezek a komolyabb gépek, tehát amikor már négy kártya kell, ezeket máshogy már nem is lehet megcsinálni, tehát tényleg jó, kétszer volt olyan körünk, amikor szinte szerencsésen kijött, hogy mindent is dobtunk szinte, és akkor meglett. De hát itt azért kellett, hogy ott legyenek. Tehát jó működik. Az biztos, hogy amikor, tehát ez a multibotoknál nagyon látszódik, hogy kellenek ez a plusz puffer, az nagyon-nagyon kell. És így nagyon szuperú kiegészítette egymást. De azt is lehet látni, hogy azért ez is nagyon erős, hogyha ki tudjuk hozni. Nyilván az, hogy most mindegyiknél dobáljuk el azt a plusz egyet, úgy nem, de azért erős. És itt a végén segített. Mondjuk itt a végén ezzel a hárommal is tudott volna segíteni, mert nyilván akkor nem egyet, hanem még kettőt eldobunk, és akkor úgy marad. De hát nagyon jó ki vannak ezek találva. Úgyhogy igazából egyetlen egy kiegészítővel nem játszottunk most, ugye eddig. Azok a óriás robotok. Nem igazán tervezek most azzal már külön videót, vagy nagyon sok helyet foglalnál meg, nem tudom, hogy a végig ezt a 20, vagy nem is tudom, 10 vagy 20 darab kártyát, nem 10 talán, mert mindegyikből van egy ugye értékenként és modellenként, tehát ott most ide körbe rakni, és akkor oda rakosgatni, meg minden. Szerintem ez a négy, amit megnéztünk, ez bőven elég, és már így nagyjából lehet látni, hogy az urajátszhatóság kapcsán ennek a játéknak, hogy mennyire zseniális, és hogy mennyire valamilyen szinten mégis, még ha csak egy icipicit is, de azért más gondolkodást igényel az egyik, mint a másik. Szóval, és tényleg megvannak azok a kis apró kis tervezhetőségek, mert ahogy mennek ki a tokenek, úgy tudunk már egy kicsit tervezni, hogy oké, felfedjük, de érdemes azért egyet legalább vinni, mert hasznos is lehet alatta. Hát nyilván mi most ezeket nem akartuk használni, amikor ezek jöttek ki, bár tény és való, hogyha már feltornáztuk volna hamarabb, akkor nagyon szívesen lehetett volna, és hát nyilván egyébként talán lehet, hogy ez lett volna akkor a jó megoldás, hogy ezt minél hamarabb oda, mert hogyha kijön véletlenszerűen is, csak hát nyilván ezek meg nagyon kellettek, tehát itt ezt most csak a végére kellett, itt tartogattuk, mint végső megoldás. Szóval lehet, hogy mégsem az lett volna nagyon jó megoldás, de minden esetre az lehet látni, hogy ezekkel is lehet folyamatosan tervezgetni, agyalgatni, és még mindig azt mondom egyébként, hogy ezeknél, amikor már egy kicsit nehezítünk, itt a játék végén van egy ilyen feszültebb játékmenet, amikor az utolsó gépek kint vannak, tehát az utolsó öt, mert ott már nincs olyan, hogy elvesszük, és akkor jön még egy, hát valami út húzunk, aztán már csak négy, három, és ami ott van, azt muszáj, mert különben be kell adni. Mondjuk valamilyen szinten azért, hogy szerencsénk is volt, mert hát mostanában ugye be kellett adni egyet, legalább, ha jól emlékszem, mert ugye ezt most visszakaptuk, de az előző játékban is ugye maradt kettő, tehát ez nem azt jelenti, hogy most ezek annyira könnyűek, ezek a szenáriók, hogy ó, hát ezekre nincs is szükség. Szerencsefaktor. Azért azt itt is lehetett látni, hogy például szerintem az a forduló, amikor az összes multibotot is szinte kihúztuk, hát az egy pici túlzás volt. Tehát, és igencsak szerencsétlennek számít, mert én azért azt a sok-sok multibotot jobban láttam volna itt a játék legvégén. Mondjuk itt is volt még azért pár, de mégiscsak jobb lett volna, mert akkor nem kellett volna így kénkeservesen akkor úgymond dobálni őket. De azért látszódik, hogy tényleg ezek elég sok flexibilitást adnak itt a megoldásokba. Szóval, de látszik, hogyha sok van, sem jó, mert ha meg sok van, nem tudunk aktiválni. És van, amikor meg azért az aktiválás meg pont, hogy sokkal többet segítene, mint mondjuk a multibot, amit eldobhatunk. Nagyon jó ki van találva. Úgyhogy, na hát remélem, hogy élveztétek minden egyes végigjátszást. Hogyha bármilyen kérdésetek, véleményetek van a játékkal, az egyes kiegészítőkkel kapcsolatban, akkor nyugodtan írjátok meg kommentben, én igyekszem majd ezekre válaszolni, ahogy szoktam. Nyugodtan megírhatjátok, hogy nektek melyik volt a kedvenc. Hát nyilván itt most ezt a kettőt egyszerre láttátok, de szerintem nagyjából lehet következtetni arra, hogy milyen lehet a játék csak az egyikkel, csak a másikkal. Tehát, hogy szerintem érződik ezen a. Tehát itt most érződött az, hogy melyik része volt a játéknak úgymond nehézségben, ami a interferencia tokenekhez kötődött, és melyik, ami pedig a multibotok és ezáltal
a hármas szintű gépekhez. Tehát szerintem ez elég jól elkülöníthető itt így a végigjátszás során, tehát így érzetben is. De tényleg megírhatjátok, hogy nektek még tetszett a legjobban, és akkor ennyi lenne most. Találkozunk majd a következő videóban.